Nemrég számoltunk be a Kalocsa-Paks-Dunahíd létesítésének egyik mérföldkövéről, amikor hivatalosan elindult a projekt környezeti hatásvizsgálati eljárása. Ez mellett nagy jelentőséggel bír az a kormányzati döntés is, mely szerint a kormány a projektet kiemelt jelentőségű beruházásnak minősítette. Ennek hatására az eljárások gyorsabb lefolyásúakká válnak, így a környezeti hatásvizsgálat is lezajlott. Ennek köszönhetően a híd és a hozzá kapcsolódó létesítmények megkapták a környezeti engedélyt. Tegnap előtt beszéltem a Nemzeti Fejlesztési Iroda vezetőivel, illetve ő is hívott engem, és hát közölte, hogy jogerőssé vált a környezetvédelmi hatástanulmánynak az engedélyezése, tehát amit a szekszárdi kormányhivatal adott ki. Jogerős és jelen pillanatban így elhárult a következő lépést a szakadály, úgyhogy most a kivitei tervek felülvizsgálatát folytatják, és a felülvizsgálatokat követően a létesítési terveket is engedélyeztetik, és utána mehet tovább a harmadik lépcső fele. Nagy jelentőséggel bír ez a most megszületett pozitív döntés, ugyanis a környezeti engedély hiányában a két települést összekötő új Dunahíd nem épülhetne meg. Tehát ezt nem kaptuk volna meg, illetve nem kapták volna meg a tervező, illetve a kivitelező majd, illetve rosszul mondtam, a beruházó, akkor gyakorlatilag vagy módosításokat kellett volna végrehajtani, vagy pedig, ha nem engedélyezték volna, olyan károsodásokat tapasztaltak volna a hatástanulmány során, vagy olyat, amit nem lehet elhárítani, akkor sajnos nem kapta volna meg az engedélyt, és az megkiúsította volna így építését. A pozitív elbírálásnak köszönhetően azonban egy újabb lépéssel közelebb került a megvalósítás. Most a híd szerkezeti tervei készülnek, melyek szintén engedélyeztetésre várnak. Ezt követően kerülhet a tender közbeszerzési kiírásra.